A nagy párbeszéd tojással dobálták meg a lakossági fórumára igyekvő Gyurcsány Ferencet Szexárdon. A tüntetőket a rohamrendőrök próbálták szétverni, 4 embert elő is állítottak. Az erőszakos oszlatás miatt csak késve kezdődhetett el a miniszterelnök fellépése, amelyen Gyurcsány Ferenc egyébként azt is mondta, a szocialisták történelmet írva most olyanná formálják az országot, amilyenné elődeik szerették volna, élhető, fejlődő európai országgá. Aki a rendezvény rendjét megzavarja, szabálysértést, illetve bűncselekményt követhet el. Maga a rendzavarás mértétől teszem függővé, hogy milyen fajta rendőri intézkedéseket fogunk bevezetni. Tiszta? A rendőrök már jóval Gyurcsány Ferenc megérkezése előtt figyelmeztették a tüntetőket. Az indulatok akkor szabadultak el, amikor 2 férfi a rohamrendőrök sorfala mögött összeverekedett. Pillanatok alatt többen is megpróbáltak beavatkozni, a rendőrök pedig a földre szorították őket. Közben a kommandósok megpróbálták a csarnok elől kiszorítani a tömeget, de ez csak olaj volt a tűzre. Pár perccel később megérkezett a miniszterelnök, akit tojászápor fogadott. Az egyik tojás egy kormányőrt, egy másik pedig a kocsiját találta el. Gyurcsány Ferencet végig szolgálati ernyőjével védték, közben pedig a rendőrök újabb tüntetőket tepertek a földre. A teremben aztán meglehetősen furcsa módon a miniszterelnök a főképp nyugdíjas korú hallgatóságnak azt mondta, hogy az országban a baloldalt ütik-vágják, de ő és a kormánya kitart. Hívom a magyar baloldalt, hogy merjen megküzdeni érte, ne adja fel a küzdelmét csak azért, mert ütnek, vágnak és támadnak bennünket, mert soha még kormányt és kormányfőt és pártot ennyire nem bántottak, mint bennünket, bánthatnak, sérthetnek bennünket, de föl nem fogjuk adni, sőt, meg fogjuk vívni ezt a küzdelmet. A rendőrség tájékoztatása szerint 4 tüntetőt állítottak elő rendzavarás címén. A Tolna megyei rendőrfőkapitány annyit mondott, nekik elsődleges feladatuk a miniszterelnök testi épségének a megvédése volt, és ezek szerint jártak el.